Na szavaztok, műhely titok. Alakul a motor, már lelettettem, már hőállóval le van fújva, ami bírja a motort, a hőjét. Most még kell pucolgatni, itten. Újítom az alkatrészeket hozzá. Ennyi. Jó, tévhitben mindenki abban van, hogy ha te felújítasz egy motort, akkor azt hiszik, hogy el akarsz valamit rejteni. De viszont ez nem erről van szó, hanem mindent kicserélünk rajta. Kicseréljük a tömítéseket, kicseréljük a gyertyákat, olajat, olajszűrőt, stb. Ez amúgy a VTRM-be fog belemenni ez a motor, mert a másik az sajnos az kipurcant. De... ja. Alakulunk. Még van mit még pucolgatni, takarítgatni, de muszáj. De soha ne higgyétek azt, hogyha felajánljuk azt, hogy felújítunk egy motort, hogy valamit el akarunk rejteni, mert ez hülyeség. Azt általában mások szokták csinálni, aki gondolja, azt tudja, hogy mire gondolok. Mi nem rejtve, mindent le van pucolva, le van takarítva, mégsem mocskos setkesen menjen vissza az autóba, ahogy onnan kijött. Na mindegy, további videóként, majd azért nézzétek. Amúgy fokozatosan teszek föl videókat, meg képeket az autónak az összeállításáról. Sziasztok!